A V8 a pokolban is V8. A Total Car erőmérő következő autója, ez az Audi A8 V8. De nem benzines, hanem turbodízel, ami abban a korban komoly dolognak számított, ma pedig egy kihalófélben lévő állatfaj. Egy V8 TDI így nézett ki 2006-ban. Ez már egy 4.2-es verzió, tehát a növelt lökettérfogatú motor. Abban az időben a német 3-as mindegyiken rendelkezett ilyen nagy V8-as turbodízel motorral, akkoriban ez látszott a jövőnek. Ma már egy picit másképp gondoljuk ezt az egészet. Nyilván, mint minden nagyobb teljesítményű autó, az Auditól abban a korban és manapság is 4 kerékhajtású, tehát ez is egy quattro kivitel. Egy gyönyörű autóról beszélünk, ami a 330 000 km elején nagyon szép állapotban maradt meg, és néhány nagyon finom, igényes módosítás van rajta. Gyerekkori álmom volt egy A8-as Audi. Amikor megláttam a szállítóban ezt az autót, én már akkor eldöntöttem, hogy egyszer nekem lesz egy ilyenem. Tehát addig nem halok meg, amíg nincs ilyen autóm. Ezt az autót Magyarországon hirdették egy neves használt autós weboldalon. Eleinte elég magas összegér, tehát így ki is esett egy kicsit az én szórásomból, viszont folyamatosan csökkent az ára. És bár nem akartam német autót venni, nem akartam kiutazni érte, úgy döntöttem, hogy mégiscsak adnék egy esélyt neki. Mivel a beltér színe, a felszereltség, az állapota, a fénykép, hogy minden nagyon meggyőző volt. Egyébként kint Németországban volt az autó, de egy magyar úriemberé volt. Fölhívtam, beszéltem vele, és úgy döntöttem, hogy mégiscsak nekivágok, elmegyek Németországba, megnézem az autót. Hát ahogy kiszálltam az autóba és láttam, hogy mi van ott, akkor már tudtam éreztem, hogy valószínűleg akkor ő velem haza fog jönni. Annyi különlegessége volt a dolognak, hogy nem volt neki jelenleg ott semmilyen rendszáma. Tehát én az autót úgy vettem meg, úgy foglalóztam le, hogy körbejártam, beszélgettem az úriemberrel legalább egy 2-3 órát, és én úgy döntöttem, hogy én bízok benne. Tehát amit elmondott, az minden úgy volt. Semmilyen meglepetés nem ért. Én úgy gondolom, hogy egy nagyon korrekt állapotú autót sikerült vennem. Látszik, hogy azért volt gazdája az autónak, tehát 14 év és közel 330 000 km után azért igen szép állapotban van az autó. Ez volt a fő érve, amikor erre esett a választás, úgyhogy... Műszakilag, mechanikailag mennyire van rendben? Hát én úgy gondolom, hogy maximálisan. 5000 kilométert tettem meg eddig az autóval, nem sok, viszont semmilyen hiba nem jelentkezett, tehát minden, amit elmondtak, az a valóságban is úgy van. Eddig én azon kívül, hogy olajszintet szoktam nézni, semmilyen mást nem találtam. Átnéztem az autót, fölemeltem, levettem a burkolatokat, nincs olajfolyás, nincs rajta semmi olyan, ami azt igényelni, hogy azonnal ezt javítani kell, vagy bármilyen beavatkozást igényelne. Dízel motorról van szó, tehát a fordulatszám nincs az egekben, viszont jelentős nyomatéka van. Adatoktól függ, hogy most 323-326 lóerő körül írják, 3500-nál. Mit érzel, hogy megvan ez még benne? Őszintén? Nyomaték, teljesítmény, ezek rendben vannak még? Fogalmam nincs. Nem tudom, meg se tudom tippelni, az a baj. Tehát nagyon ritka az ilyen autó ilyen motorral, ami hasonló kaliber lenne. Nem tudtam kipróbálni más autót ilyen motorral szerelve. Fogalmam nincs. Ha tippelhetek, akkor azt mondanám, hogy pessimista vagyok, olyan 280-290 közé tenném a lóerőt, a nyomatékot azt meg abszolút még a tippem sincsen. Remélem, hogy nem így lesz. Hát ha így lesz, akkor szomorú leszek, de bízzunk benne, hogy nem ez lesz a végeredmény. És azt ugye mondhatjuk, hogy igazából a motor az eredeti állapotú lehet. Én közelebb tenném a gyárihoz, tehát inkább 300 fölött, 300-310 közé. A turbóval eléggé jól el lehet tüntetni ezeket, ha lenne bármi probléma, kopottság, bármi ilyen. Na de hát a mosolyodból, meg amilyen lelkesen beszélsz róla, azt gondolom, hogy ez tényleg nagyon jó műszaki állapotban. Nagyon jól működik, csak a teljesítményt nem tudom megtippelni. Tehát ez az egyetlen, ami miatt idejöttem. Erre való a Total Car erőmérő, nézzük meg, hogy mit tud ez az autó. Rendben. ...330 000 kilométer után ott tartunk, hogy marad 286 lóerőnk, és van közel 600 Nm a 650-es gyári értékből. Persze látszik az is,
hogy egy kicsit azért átalakult a jelleggörbe, mind a maximális teljesítmény, mind a nyomaték magasabb értékeken jelentkezik. A felfutása a görbéknek szintén nagyon tanulságos, elég gyorsan elkezd tölteni, tehát 2000 környékén már egész jó érezhető nyomaték van. A nyomaték görbe látszik, hogy szabályzott, tehát a maximális nyomaték az korlátozó van, de majdnem egyenes, de azért van benne egy kis visszaesés, ez nagyjából már a töltés karakterisztikája, vagy pedig valamilyen kipufogó oldali ellennyomás lehet. Ezt természetesen nagyon jól leképezi a teljesítménygörbe, és a teljesítményünk is 3940-nél, tehát közel 4000-nél a gyári 3500-zal szemben adja le a maximális teljesítményét. Ennyi kilométer után én elégedett lennék, de a tulajdonos elégedette, aki nagyon sokat kereste ezt az autót. Megtaláltad, amit kerestél? Megtaláltam, én azt mondom, hogy én elégedett vagyok vele így. Tehát 320 000 kilométer ellenére 286 lóerő, jobb lett volna, hogyha több, meg hogyha közelítünk a gyári értékhez, de igazából én ezt így el tudom fogadni. Amíg az autó jól működik, és nincs benne hibakód, nem igényel semmilyen beavatkozást, addig én ezt a 286 lóerőt elfogadom. És a tippelést is te nyerted, hiszen te voltál közelebb hozzá. Én optimistán a 300 fölötti értéket gondoltam, de ez nem jött be, de 286 rendelkezésre áll még mindig. Hát az elég lesz az. Ugye, az elég talán. Itt Magyarországon talán elég lesz. Köszönöm szépen, hogy elosztod nekünk ezt a gyönyörű autót. Nagyon szívesen, én köszönöm a lehetőséget. A Totalcar erőmérő következő autója, ez a Renault Clio Sport lesz, 2000-es motorral, 197 lóerővel. Rendkívül pörgős motor, kíváncsian várjuk, hogy mit tud a padon. Ha te is kíváncsi vagy, akkor iratkozz fel a Totalcar YouTube csatornájára.